Цій залі, щоб спільним концертом відсвяткувати день народження великого сина Угорщини, генія класичної музики 20-го століття, ім'ям якого названа наша школа Золтана Кодая. І сьогодні свій мистецький доробок дарують Золтану Кодаю творчі колективи Берегівської дитячої школи мистецтв та наші друзі з музичної школи імені М. Бодопала міста Кечкен. Azért jöttünk ma össze, hogy egy közös koncertet ünnepeljük Kodály Zoltán, a 20. század egyik kiemelkedő zeneszerzői, géniuszát, akinek a nevét immár büszkén viseli intézményünk. A mai napon barátaink és vendégeink, a kecskeméti M. Bodonpál Zeneiskola tanulói és tanárai, valamint a beregszászi Kodály Zoltán Művészeti Iskola növendéke és tanári, ízelítőt adnak önöknek Kodály zenei gömökségéből. До слова запрошується міський голова Бабяк Золтан Адальбертович. Jó napot kívánok, kedves zenekedvelők, tisztelt vendégek! Örülök, hogy részt vettünk ezen a közös ünnepi koncerten. Jó dolog, hogy a magyarországi barátaink is fellépnek ma, akik testi városunkból, Kecskemétről érkeztek. Meg szeretném jegyezni, hogy gyakorlati hozadékuk is van a városaink közötti kulturális kapcsolatoknak. El szeretném mondani, hogy Molnár Pál a Kecskeméti Városi Tanács képviselőjének, az M. Bodonpál Zeneiskola tanárának kezdeményezésére jótékonysági koncertet szerveztek magyarországi barátaink, a németországi gosszenhajmi kollégáikkal közösen. Az ennek során összegyűlt 450 ezer forintot a beregszászi Kodály Zoltán Művészeti Iskola számára ajánlották fel. A támogatásból bútorokat vásároltak az elméleti felkészítésre szolgáló tantermekbe, hangszereket, szemléltető eszközöket vásároltak, kiállították Kodály Zoltán termet, műszaki eszközöket hoztak rendbe. Ezúton szeretnék köszönetet mondani Kecskemét városának a támogatásért. Aláhúznám, hogy ennek köszönhetően jobb feltételek mellett tanulhatnak ifjú tehetségeik, oktathatják őket tanáraik. Magunk is igyekszünk tenni ennek érdekében, az idén például a városi költségvetés forrásaiból kicserélték az ajtókat és az ablakokat, felújítást végeztek a helységekben, kicserélték a villanyvezetéket. Az alkalommal élve nagy szeretettel köszöntök mindenkit a közelgő karácsony és az új esztendő alkalmából. Hozzanak az ünnepek békét és szeretetet, örömet és boldogságot minden otthonban. Hiszen, hogy a mai koncert is hozzájárul ahhoz, hogy még ünnepibb legyen a hangulat.
Якщо в мене спитають, писав у 1928 році Бейло Барток, в яких творах угорський дух виражений найповніше, я відповім, що в творчості Кодая. Його твори – це сповідь угорської душі. Bartók Béla így írt Kodályról. Ha azt kérdezik tőlem, mely művekben ölt testet legtökéletesebben a magyar szellem, azt kell rá felelnem, hogy Kodály műveiben. Ezek a művek hitvallomás a magyar lélek mellett. Thank you.
13 грудня виповнилося 140 років з дня народження геніального майстра української пісні Миколи Леонтовича. Його різдвяна колядка «Щедрик» відома в усьому світі. Як і Золтан Кодай, усією своєю композиторською, педагогічною та громадською діяльністю відстверджував ідеали музичного просвітництва, відстоював ідею обов'язкового музичного навчання всіх дітей, основою якого є народна пісня. Якби Микола Леонтович залишив за собою одного Щедрика, то і цього було б достатньо, щоб українську пісню пізнав увесь світ. December 13-án méltattuk Mikola Leontovicsnak a kiemelkedő ukrán zeneszerző születésének 140. évfordulóját. A Sedrik című kórusműve méltan világhírű, és így karácsony közelettével a világ számos pontján felhangzik, s varázslatos dallamával megmelegeti sokunk szívét. Fogadják szeretettel! Között, hanem most már testvér zeneiskolai kapcsolat is, és testvérként is tekintünk egymásra. A kis segítséget azt nagy örömmel hoztuk annak idején, és látjuk, hogy nagyon jó hasznosul minden támogatás. Nagyon szépen épül-szépül a zeneiskola. Igazgató úr is most már kihúzhatja magát, büszke lehet az iskolára. Nyilván nem csak az épületre, hanem arra a nagy munkára, amely ebben a zeneiskolában folyik, és amelyben most itt látunk ízelítőt. Gratulálok igazgató úrnak ezért a nagyon szép műsorért, és a kollégáknak, a felkészítő kollégáknak.
Köszönöm szépen!